Maga olyan szép. Esküszöm. Ez bűn, úrfi. Miért volna bűn? Megesküszik minden vöröshagymáért. Hallgasson, drága. Ne nevessen. Hallgasson, egy szót se szóljon. Én nem bántom, esküszöm, nem bántom. Szeretem. Csak magát. Szeretem csak magát. Téged. Téged. Mondd nekem te is, hogy te. Mondd nekem te is, hogy te. Nem. De miért? Azért nem szabad. Menjen az úri kisasszonyokhoz. Ide hallgasson! Maradhasson! Na gyere! De ne sokáig! Azt mondta anyám. Mondta anyám? Mondta anyám? Mi az? Kisbaba vagy talán? Ne bolondozz! Igaz. Félig gyerek vagy, még látom. Vagy nem? Idén tavasszal konfirmáltam. Na, és nem árulod el a neved se? Szolveig! Isteneket mi a neved? Bergünt! Ja, Istenem! Mi az? Mi van veled? A harisnya kötöm meg kell, hogy kössen! Én a kis Péter Hamilton nevelője voltam. Azon a nyáron nyaraltunk. Kisfiúnak nem volt szabad messzire beúszni a tengerbe. Egyszer valami más mondta el a figyelmemet, és Péter messzire elúszott. Amikor észrevettem, utána úsztam, de sajnos már nem tudtam kimenteni. A vizsgálat megindult? Igen. Vizsgálóbíró elé kerültem. A fiú anyja megvádolt. De én ártatlan voltam. Segít rajtad, ha azt hajtogatom. Ne remegjen a kezed. Ha már egyszer úgyis elhatároztat, hogy ideges leszel? Talán passzióból vagyok ideges. Igazad van, rosszul fejeztem ki magam. De attól, hogy azt hajtogatom, ne remegjen a kezed, attól még remegni fog. Azt kértem, vigasztalj. Ügyögni, simogatni, belefáradtam. Neked könnyű. Igen, az. Nem értesz meg. Dehogy nem, csak átérezni nem tudom. Mert már nem szeretlek. Hát látod, ezen még nem mertem gondolkodni. Képtelen vagy hazudni egy kicsit a kedvemért? Nem. Cuki kis kövek. Ezekkel mit csinálsz? Ezekkel is jósolsz? Engem is kihallgattak. Csak engem hazaküldtek, de... Szeretni fogod? Nem! Először is még hivatalosan férjé vagyok, csak a férjem eltűnt és országos körözés van ellene. Mit csinál? És én itt vagyok a két gyerekkel. Ezt nem is mondta. Milyen hősies. Ezt nem is gondoltam volna. És most minden olyan irtózatosan. Szeretni fogod? Értsd meg! Nem jöhet ide! És nem is jön! Ugyanaz a mükénei király, akiről már említést tettem önnek, most őt, Pergamonból való visszatérése után a fürdőben sújtották agyon egy bárdal, a nagy forradalmi néptribunt már átmenni. De miért van a négyekből? Csupa haramja lakik! Ott még betegebb lesz! Szuicidális gondolatai támadnak! Szerintem inkább a hármas boltban prohorom járjom, én azok majd kézbe veszik. Akkor táncoljunk együtt! Elnézést kérek, kisasszony, de mégis elárulná nekünk, hogy tulajdonképpen mi is ez a fordított világ? Természetesen, Negro úr! Sajnos nem csak jó szülők vannak a világon, hanem nagyon gonoszak is. Éppen úgy, ahogy nem csak jó gyerekek vannak a világon, hanem szörnyű neveletlenek is. Ez igaz. Na már most, ha ezek a nagyon gonosz szülők a gyermekeiket igazságtalanul megbüntetik, vagy sajnos néha megverik és meg is kínozzák, akkor a gyerekek behozzák ide a szüleiket, és mi megneveljük őket. Szépséges, ismeretlen úrnő. Ki már szabadon rendelkezhetik magával, mert zsarnok a kevénységét porba sújtották igazságosztó karjaim. Viszontzásul csak annyit kérek, hadd szolgálhassam páratlan szépségét, egy hőstettekben gazdag életen át.
Gyerünk, Sándor! Ez nem a mi úrnőnk. Szegény anyád is élhetne még, ha oda nem sóz neki. Na tessék, még csak az kéne, hogy nekem is egy ilyen verekedős férjem legyen. Nem, semmi szín alatt nem megyek kereskedőhöz. De Alekszej Dmitrijevics nem olyan. Nem kell! Nem kell! Szakállam van, a eszik csúrok minden végig a szakállán. Nem, nem, nem akarom! Akkor én most már el is mehetek? Ne. Várj egy kicsit. Hogy állsz szerelem dolgában? Á, nem udvarol nekem senki. Ne hazudj. Megesküdjek rá? Nem, megesküdni azt már nem kell, de hazudni azt nem illik. Szóval hány udvarlód van? Jaj, nem kellek én senkinek, olyan szegény vagyok. Akarod, hogy hozományt szerezzek neked? Akarom, nagyságos uram! Ha volna hozományod, férhez mennél? Nagyon is, nagyságos uram, nagyon is! Van-e valakit kéznél? Ugyan, ki volna? Miért? Senki sincs, aki tetszik neked? Na, ne szégyed, kettesben vagyunk, mondd ki bátran. Na? Tittanánéhoz szívesen hozzá mennék, ha lehetne. Jó, Lucetta vőlegénye. Szakított vele. Hát, ha így áll a dolog, megtudhatnánk, hogy elvenne el feleségül. Na és mennyi lenne az a hozomány? Engem mindenki megverne, éljek! Szép a családi élet, becsület szavamra. Közd a nyakadba be ezt a szalvétát! Márha ne! Kérlek, egy olyan úriember, a legjobb barátom, feleségem kiszökik a szeparéból. Hát képzeld, hogy szégyeltem magam. Jéjjek, te hazug legjobb barátod. Szerdán mulattál életedben először a férfival. De ne csípjél. Becsület szavamra meg kell halni. Ne vaduljatok. És kérem, először is kijelentem, hogy nem csalom meg az uramat. Micsoda beszéd az. Jéjjek. Megörülök. Hogy ki vagyok, s mit kívánok,
az titok, akár a szüzesség. A te fülednek kinyilatkoztatás, de bárki másénak szentségtörés. Köszi. Nézd, uram, ilyen vagyok. Sikerült munka. Remek mű. Föltéve, ha valódi. Valódi ez. Szilvész zábort kiáll. Mi kegyetlen vagy te, hölgy, ha bájaidat a sírba viszed, és nem hagyod másolatban a világra. Ó, drága Rendi, mennyire szeretlek! Pislog, csak pislog! Hadd mehessed ki végre! Én meg? Veszítsem el a jól fizető állásomat semmiért? Semmiért? Értem. Egy csókodért. Hogy fulladna meg! Ha csak rám néz, rosszul vagyok! De gondolkozzunk csak. Egyetlen csók a szabadságért cserébe. Bánom is én. Legyen! Fázik, hercegnőcském, aranyoskám. Lady Beregé! Nem tudtam, hogy töltve van!
azért, mert egy kis vajankó vagy, és az is maradsz egész életedre. Én? Vajankó? Hát akkor nete! Pedig meg annyi mindent. Csak megijeszteni akartalak, de ha meghaltál, hát meghaltál. Aj, ha te szerencsétlen, agyon ütött tücsök! Nem gondoltam, barátom, hogy ekkor átütök! Nem szöktem volna tőled, hogyha végig félhetek. Miért jött össze a tanulással, akkor én csépelek. Velem. Emlékszel? Én emlékszem. Azt csak úgy mondtam. Ugyan, Kály. Komolyan gondoltad. Ahogyan én is. Hiszen unod már ezt a szűk kis padlásszobát, a gyermekes játékokat. Utazni szeretnél, világot látni, nem igaz? Eljöttem hát, hogy magammal vigyelek. Hova? A palotán. Ott minden tökéletes. Sokkal szebb, mint itt. Ott mi ketten leszünk a hó és jég birodalmának teljhatalmú urai. Meglátod. Jó lesz. Real to go.
barát! Mária! Stella! Szia, mama, elmentünk! Menj csak, gyönyörű kislányom! Légy jó, papa! Aztán időben itthon légy! Hát persze, Donna Concetta. Hová mentek? Anyagot veszünk az új ruhámhoz! És minek kell ahhoz ez a bunkó? Mert ez a bunkó ismeri a kereskedőt, és megspórol nekem egy csomó pénzt. Na, lépjünk! Gyere ide! Megörültél? Takarodj a szobádba! Bemeltek, kapod a következőt. Anyukám, megyek! Vissza se jövök! Megszabadítanak magamtól! Beszélnem kell magával! Ó, drágám! Milyen megjegytő a toalettje? Itt marad! Édesem, kitől kapta ezt a sodálatos ruhát? Hogy kitől? A férjemtől! Kacaghatok. Nem kacaghat, egyáltalán nem kacaghat, semmi oka sincs rá. És hamarosan még kevesebb lesz. Mit gondol, miért kockáztatom a becsületemet? Elnézést, miért? A becsületemet, a rablós klici! Miért gondolom jó híremet kockáztatva a kövenség ezüstjét? Hogy az özvegy után vesd magad? Édesemet, Olga is lopott Szentmiosnak. Nem érdekel. Engem maga érdekel. Menjek a másik bingon. És utána? Utána? Utána az ózonvíz! Megijedt csak. Szerénykén megijedt. Nem ver engemet? Nem akar. Így van jó. Fáj. Nem baj. Még jó, nem szerettem bele. Tudtam én. Szerencse. Nem is hittem. Egy percig sem. Én maradok. Jó. Maradunk. Masnyi, jól vagy? Apa. Miért nem szeretsz engemet? Miért rontod el mindig? Te rontod el, nem én. Te. Szeretsz, nem rontod el. Tőled ilyet meg. Nem olyan, mint te vagy. Nem kellett volna, miért nem szeretsz te engemet? Elvitt volna. Szeretett. Elvitt volna innen. Magával. Úgy tudja mondani. A tenger. Elvitt volna. Csak megijedt szegényként. Micsoda hülyeség. Kismadár! Kismadár! Így szeret! Bingolottós, de nem nyert, ellenőriztem. Ő a barátom. Üdvözlöm. Jó estét. Meg kéne hallgatnia. Megfogom. Hogy már is elvesztette? Nem, de. Mert adok másikat. Ilyen könnyen nem rázd le. Csak 2 perc. Egy nap 1440 perc. Felnyitnám, de a régi iskolában nincs telefon. Maga meg nem az a mobilos fajta, ugye?
Igen. Mi igen? Hogy nem. Melegebben kellene öltöznie. Az a cipő vékony lesz ide. Bán! Tudta, hogy minden hópehely egy-egy tól pihen, amivel egy-egy angyal ajándékoz meg bennünket? Látja, milyen sokan vannak? Boldog karácsonyt! Agua, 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 ah, agua, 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 Szervusz! Milyen nap van ma? Kedd. Mondom, szervusz. Hallottam, hogy mit csináljak, esek hasra? Vagy csókoljak kezet, mert eszébe jutottam a lányomnak? Na, telefonált a bátyuskád? Nekem nem szoktak telefonálni a fiacskáid. Ne játszlek maga, csőrle fölve együtt vagytok. Csak nekem nem szabad tudnom, hogy véletlenül beállítsak. Persze. Éjjel-nappal együtt vagyunk itt, és pusziszkodunk. Na, megtudtad végre, hogy mit csináltam? Megtudtad, hogy tolvaj lett az anyád? Micsoda? Igenis. Kimentem a béketéri ABC-be, és direkt loptam. Nem vagy normális. Én nem csodálkoznék a te helyedbe. De hát miért? Mit képzeltél? Azt hitted, hogy nekem ezzel bármi? Vagy neki? Azt akartad, hogy kirúgják? Rúgják ki. De azért nem rúgnak ki senkit, mert van egy félbolond anyja. Legfeljebb kiröhögik. Ha te férjhez mész, én nem akarok a palotában maradni. És kérek engedélyt távozni. Szolvacskám! Érkeznek a vendégek, a királynő férhez megy. Sugárzik a palota, áll a tündérlakoma, sülöknek a szakácsok, sütnek gyémánykalácsot, lehet krémet kavarni, a vőlegény, Amalfi! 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 Na, még egyet! Nagyon jó Isten, de már, hogy te mindig tudod, kinek kell még tölteni. Sose hibázol. Jó a hallásom. A fülem sok meg soha meg nem hallom dolgokat nekem, amiket nem lát meg szem, nem hall meg fül. Lojko, hát én még a lovodat is felismerem, az ombogásáról. Komoly, tisztességes teremtés! Ez is ritka madár ilyenkor ősszel. Kérem, én nyáron is tisztességes vagyok. Az nem érdekel, akkor szünet van. Na és mit csináltak azok az igazgatók? Csak egy volt, de az éppen elég volt nekem egy egész életre. Nagyszerű. És mit tett az a gyalázatos? Hát, mit tett? Mit tett? Istenem! Biztosan valami ajánlatot tett? Már az első 5 percben, mikor jelentkezni voltam nála. Hol történt ez? Egy magán zeneiskolában. Hallatlan, melyikben? Hagyjuk ezt kérem, nem is akarok rá emlékezni. Pedig ha tudnám, milyen jó nevű iskola. De remélem, tetleg inzultáltad. Nem piszkolom be a kezemet egy igazgatóval. Bravo! Szekrényen.
Nézd rám. Nézd rám! Tessék! Te hova nézel? A szemedbe. Nem! De igen! Csak a bal szemembe nézel. Igen? Nézd az arcomra! Most hogyan? Ne a szemembe, az arcomra! Így? Nem! Nem! Az arcomra, mind két szemembe! Ezt sosem csinálod! Mit? Mindig csak a bal szememben nézel. Miért? Nem tudom. De én ma tudni akarom. De szeretlek. Ez szép, de miért nem nézel az arcomra? Jól van most már. Egyáltalán nincsen jól. Én ma hallom először, hogy van valami az arcommal. Te ezt már régóta tudod? Lette. Tehát te is tudod. Már egy örökké valóság óta nem jutott eszembe. Mi? A legelején, amikor megismerkedtünk, volt egy rövid időszak. Milyen időszak? Amikor zavart. Zavart téged? Igen, az arcom? Azt ez már nagyon hamar elmúlt. Mert rászoktál, hogy csak a bal szemembe néz. Lehet, nem tudatosan csináltam. De még emlékszel rá, hogy zavart téged? Azt nem lehet elfelejteni. Mit? Drága. Mit? Azt hittem túl. Mit? Mindig csodáltalak, hogy milyen öntudatosan viselek. Mit? Hogy kimondhatatlanul csúnya vagy. De meg mit csináltál a hajaddal? Kivasaltattam. Azt látom. De minek? Egyáltalán, hogy jut ilyesmi eszedbe? Nem tudom, csak egy kis változatosságot akartam. Te egy szép lány vagy. Te vagy a legszebb a lányaim között. És mégis mindig úgy nézel ki, mint egy felmosó rongy. Mi nincs rajtad smink soha? Miért kéne? Smink? Az minden nőnek kell. Aki mást mond, az hazud. Az egyetlen kivétel Elizabeth Taylor, ő gyönyörű volt, smink nélkül is, de még ő is egy kilót kent magára. Na, húzd ki magad! Anya! Görde a hátad, lóg a melled, és nincs rajtad smink. Úgy nézze ki, mint egy leszbikus. Hová? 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 Húha! Híha! Húha! Híha! Húha! Híha! Hör! Húha! Híha! Hör! Húha! Híha! Hör! Húha! Híha! Híha! Hör! Húha! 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 Híha! Csak az én, csak a te, csak mi, csak mi, csak mi, csak mi, csak
megnézd ezt a szép kislányt a sárga ruhájában, ugye? Milyen csinos, de hogy ugye? Milyen jól megy a hajához. Jaj, de szép kicsi lány, a pánset, jaj, de szép. Azt iratta a kegyelmes úr neked oda ezt a bombosüt, hogy adod az én kis Zsuzsikának. Egy levélke volt vele összetűzve, láthatod, hogy mindent tudok. De ha mindent tudsz, akkor miért kérdezed? Azért, mert mur is volna megtudni, hogy hogyan bízott meg a feladattal az a derék jóra való gróf. Hát az úgy volt, hogy otthon öltözködtem éppen, amikor benyitott a gróf, és én azt hittem, de nem. Hanem azt mondta, fogd ezt a tűr kicsi fánset, add oda a szép kuzinodnak, és csak annyit mondj, hogy ez a nagy gesztenyefa pecsétje. A nagy gesztenyefáé. Meg még azt is hozzátett, hogy de vigyázz, ne lásson meg senki! De hát az egyik müncheni, a másik bécsi. A nevük se egyezik. Hát sose látták egymást, vadidegenek. Jó, hogy nem a középkorban élünk. Régen az ilyeneket megégették. Megvan! Én már hallottam róla, de sose láttam. Ritka, mint meteorra jött iskola udvaron. Micsoda? Ritkább, mint egy mosolygó tanfelügyelő. Mondja már! Asztrológiai itlek. Látlak! Hogy? De tényleg! Felugrottam Joannához. És a pezsgő? Boldog szülinapot! Boldog szülinapot! Boldog szülinapot, Joanna! Nem is mondtad, hogy születésnapod van, Joanna? Hát nem, mert nem tartom. Van olyan év, hogy nem is esik bele. Meddig maradsz? Jó napot, földön! Jó napot, Deta! Minden rendben? Büdös francokat! A pénztárosokat már két óval zavartál, de zotototot akartak lopni! Megrendelésre csinálják. Így van neked tanítva, kérem. Tudják a rendőrök, hogy ezzel alatt ki se jönnek szabálysért, és azt mondják. Ha ezek a régi boldogban, a Somogy fűszérték, a kukulák eltárs, azt tudta. Megfogta a tolvat, bevitte az édesség raktárba. Jó, megruházta, aztán kivitte a boltet, és sembe rúgta, aztán azt üvöltötte az arcába. Így gyere hozzám legközelebb lopni. Nem is jött ezt többet, kérem. Kurvány is vagy! Megütöd a terhes feleségedet, szaházi! Ne ölt össze, menjél aludni! Küld vissza! Dehogy küldöm, és ha nem hagyod abba, hívom a rendőröket. Stella! Remélem, bevisznek megint! Csak engem! Nem jön is kész! Korcs, polákja! Stella! Harmadszor! Szabad-e néked megütni éppen egy olyan férfi embert, aki most akar tégedet elvenni? Feleség! Hát ez meg még úgyse szabad! Kelljen már fel, hallod? Kelljen fel. Na és most mit csináljuk? Csinálj, amit akarsz, vakációt adok. Nem bolond ez a Lukács! Eszter! Most ülj! Csak az esküvői. Mit mondtál? A talány az enyém! Követelem! Szépen. Na! Kérem szépen! Hát ennél sokkal szebben. Mondjad azt, hogy legyen olyan kegyes hozzám, nagyságos és szépséges rabóvezérnek. Hol van a te félelmed? Az én csengő frászomhoz képest, te! Légy piszok! Csengő frász? Na ne nevettesd, te teszetosza! Nem is mernék, mert én már a nevetéstől is félek, te! Majom parádé! Nevetés? Ahhoz,
hogy uraljuk az iskolát. Kell, hogy elkapjuk a gruffacsort. Igen, igen, gruffadár tanár úr. Komoly és tudományos földrajzi számításaim szerint a föld területének, tengelyének területének, koriszínusz függvényének merélettsélén 27,10 fok. És ha elkaptuk minden gyerekből, föltétlen fölnőtt lelkű és szófogadó gyerek leszel az iskolában, vagy... Vagy? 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 Marad a nem ulas. Mindent elfogok. Tessék csak beszélj, nekem nincs titkom. Majd később. De miért? Hiszen itt voltak, mint láttak téged izgulni, azt a kulcsot keresni, ami ott lógott az orrod előtt a fogacson. Mert idegeskedett egy kicsit. Ő nem egy kicsit idegeskedett, hanem nagyon fél. Mindent tudott a feleség, félti az urát. Én mástól fél, mint a többiek. Mert rosszak az idegei. De miért rosszak? Mert ma reggel óta, és nem csak ma reggel óta, hanem amióta ismert téged, fél tőled. De én tőlem fél? Te üdös! Te így tőlem félsz? Igen!